Egyes helyeken már nagyban aratnak, napokon belül pedig megkezdődhet az idei búza aratása egész Vajdaság területén. A gazdák már készen állnak a betakarításra, hiszen beért a gabona. Urbán Gábor, horgosi mezőgazdasági termelő elmondta, hogy a viszontagságos időjárást a búza is megsínylette, főleg az elmúlt napokban tapasztalt nagy melegek miatt. Igazából mondva, kicsi stresszesek voltunk a tavaszban, mert ugye majd csak májusban kaptunk esőt, szinte a gabonák egy 60 napos szárazságnak voltak kitéve a koratavaszi időben, és az sem mellékes, hogy március derekán egy erős mínusz 7-8 fokos kemény stresszhatás alá tette a vetéseket. Utána a májusi esőknek köszönhetően a nem vártnál sokkal sikeresebb fejlődést láttunk a gabonákban, amivel azt lehet mondani, hogy tehát a szalmára való tekintettel és a kalász kezdeményekkel egy elég jó évnek tekintettünk elébe. Sajnos utána jött egy újabb stressz, tehát múlt héten lehet azt mondani, hogy 40 fokot meghaladó hőmérséklet volt közel 3-4 napon keresztül, teljesen kiszáradt a föld, a májusi esők, azok ugye teljesen kiélték a növények, hatalmas vegetációjuk, hatalmas szalma, minden, és akkor nem maradt nedvesség a talajokban, és egy kicsit a búzáknál el lehet azt mondani, hogy szerintem csalódást fog a kinézetéhez képest csalódást fog okozni, mert kényszerrel, tehát szerintem kellett volna még nekik egy kicsit több nedvesség, hogy a szemek kellőképpen ki tudjanak fejlődni. Magyarán mezőgazdász néven úgy érzem, hogy megszorult a szem, sokkal apróbb fog lenni a szem. A minőségére még most arra nem tudunk mit mondani, mert azóta végül is, ha hétvégi egyetlen egy csapadék kivételével másik csapadékot nem kapott, ami ugye a buzának a fajsúlyát és a gluténtartalmát még egyelőre nem rongálta. Hát ez most az a mostani eső, ez talán a legkésőbbi fajtákon segített meg, amik nagyon jó kondícióban, esetleg alacsonyabb területeken voltak, de a partosabb földeken, amik sütősebb talajok, ott bizony előrébb hozta vagy két héttel az aratást a kelletétől. Az őszi vetést optimális időben el tudták végezni a gazdák, majd ezt követően szépen fejlődött a kenyérgabona. Így jelentős hozamokra számíthatnak a mezőgazdasági termelők, mondta Bata Erzsébet, a Magyar Kanadzsai Gazdakör elnöke. Amilyen gyönyörűek voltak a buzák, kedvezett a tavaszi hűvös időjárás, a kalászok rendkívüli szépen kifejlődtek, szalma is, tehát volt, ami táplálja a kalászt és a szemeket, viszont ez az utóbbi napok, utóbbi hét hősége, ez megtette a magáét és nagyban csökkentette a hozamot, ugyanis a helyes érésben lévő búzaszemeket összerántotta idő előtt, úgy mond, megsültek, tehát összerántotta, és akkor megszorultak a szemek, itt már súlyveszteség is van valószínűleg, hogy minőségre is ki fog hatni. Erről nem tehetünk, ez jött, ezt így el kell fogadni, ellenben rossz elviselni az ígéretes hozamok után, előlátása után csökkenő hozamokat várunk. Ismét felforrósodott a levegő már harmadik napja, és ez most már tényleg bezárul ezzel a búza érése. Ma kezdik vágni az emberek, hallom, holnap kezdik az átvevő helyeken átvenni, tehát itt most már visszaút, úgymond javítási lehetőség nincs, itt ezzel a hozammal kell megelégedni, ami van. Az illetékesek szerint az 5-6 tonnás hektáronkénti átlagot az idei évben is elérik majd, azonban a búza minősége még kérdéses.